Nem csak akkor érzi valaki magát sokkal jobban a bőrében, ha jelentős súlyt elveszít, és persze egészségesebbnek is néz ki, hanem bármilyen átalakítás pozitív hatással lehet a hangulatunkra, az önbizalmunkra. Egy új frizura, egy új köröm, egy jó smink, egy gondos arcápolás bizony megváltoztatja alapjainkat. A hideg évszakokban, egy ködös napon nagyon jót tud tenni az embernek, hogyha a külsejét megújítja. Külsőnk átváltozásában mindig először az egészséget kell figyelembe venni, ezért utána nézek, hogy ősszel milyen kozmetikai kezelések a legeslegjobbak. Most letisztítom az arcbőrödet egy enyhén savas letisztítóval. Majd utána csinálunk egy mikrodermabráziót, amivel kicsit mélyebbre juttatjuk majd a hatóanyagot, illetve a savat jobban hagyjuk, hogy dolgozzon. Ezután egy enzimes peelinget fogok rá feltenni. Az ehhez hasonló kezelések miért fontosak az arcbőrnek? Hogy sokkal fiatalosabb legyen, üdébb legyen a fáradt arcbőrünk, és hogy több oxigénhez jussanak a sejtek. Így, hogy lemostuk a savas kezelés utáni hidratáló pakolást, nyugodtan nézd meg az arcbőrödet, hogy mennyire puha lett. Sokkal puhább. Már most érezhető a változás szerintem. Igen, elhajt hámsejteket leszedtük az arcodról, és megújult a bőröd. Megvolt a hidratálás, a befejező krém, ezután jöhet egy tökéletes smink. A smink közben kihasználom az időt arra, hogy a frissen festett körmeim is megszáradjanak. Az én kezeim sokkal szárazabbak a hideg hónapokban, de gondolom, hogy ezzel nem én vagyok egyedül. Mit csinálhatunk annak érdekében, hogy puha legyen az összes ujjunk vége? Hidratálás. Folyamatosan a kezünknek is ugyanolyan igénye van a hidratálásra, mint mondjuk az arcunknak. Ugyanolyan gyorsan ő is ki tud száradni, úgyhogy folyamatosan a radírozás, a melegen tartás, zsíros krémek használata. Tehát akkor az, hogy kesztyűt hordjunk, az nem csak a komfortérzet miatt van, hanem egészségügyi okokból is? Igen, igen, mert pláne ezekben a hideg hónapokban a hideg az nagyon befolyásolja a kezünknek a szárazságát is. Azzal segítünk, hogyha külön körömágyápolót használunk otthon is, esténként? Nagyon sokat segítünk ezzel, és nem csak esténként szabad használni, hanem beledobjuk a táskánkban, és mikor ruzsozni szeretnénk épp magunkat, akkor elővesszük a bőrápolóolajunkat, és gyorsan bekenjük vele az ujjunkat is. Tehát akkor ez is épüljön bele a mindennapi rutinunkba? Igen, igen, szükség lenne rá. Vannak egyéb otthon elvégezhető praktikák, amiket érdemes megcsinálnunk? Hát őszintén én csak a bőr olajozását ajánlanám, mivel a saját készítésű manikűrnek általában szoktak hátrányai lenni, azt inkább szakemberre bíznám. Nagyon gyorsan készen lettünk. A piros, nekem mindig Jolly Joker szín, évszaktól függetlenül szeretem a kezemen nézni. Nagyon szépen köszönöm! Voltam már arckezelésen, a körmömet is kilakozta a szinti, az most szárad, úgyhogy most már tényleg csak szinte és smink hiányzik. Rendben, rajta vagyunk az ügyen. Mit fogsz csinálni? Nem fogok egy ilyen nagyon erős sminket, de azért egy picit mégis látványosabbat gondoltam. Pont ez, amire vágyom. Köszönöm szépen! Nem teszek rá túl sok alapozót, mert amúgy is nagyon szép a bőröd. Valamint most amúgy is az a trend, hogy ne ilyen maszkhatású alapozást végezzünk, hanem inkább olyan alapozást teszek, ami egy ilyen nagyon természetes és natur hatást kelt, akár még az apróbb pórusokat is engedi látszani. Tényleg ez a trend most, hogy fogadjuk el a bőrhibáinkat? Igen. Most neked egy enyhe rúzs teszek föl, ami éppen csak, hogy egy ilyen szájfény hatású, mert ilyen az idei őszi trend.
nincsen nagyon kihangsúlyozva a rúzs, nincsen körülkontúrozva, illetve alákontúrozva, hanem tényleg egy ilyen nagyon kis sejmesfényű hatást keltő rúzsok vannak, illetve nagy hangsúlyt fektetnek most az ápoló tulajdonságokra a rúzsokban. Nekem ez így nagyon tetszik, köszönöm szépen! Szívesen!